A város vég, itt csupa szürke ház. A részegekre angyalka vigyáz. Ha becézésem és csókom se kell kicsi lány, mivel ringassalak el? Háztető. Ha elzár tőlem a butalakat, lesajnál minket majd a véredet. A láthatatlan mező. Bámuljuk egymás búslakodva, és szánk sarkát bontja már a nevet is. Mélység. Itt is, ott a is, emitt is, hiszed, amit is, borszos rendőr őrzi az álmat, nagy fülülogoly övzi az álmat, lámpavilág kinsgette az éjszakát, a lámpavilágos az éjszakát. Itt is, ott is, emitt is, amott is, dónak az öreg falé órá, bánatos hangú inni óra, odrozzák az éjszakát. Tóth Gyula bádogos és vízvezeték szerelő. A város vég, itt csupa szürke ház. A részegekre angyalka vigyáz, s a villanyfényben, mint aranykehelyben, alusznak a tűzfalak, háztetők. S a sorompon túl, ében szindelejben, zizegnek a láthatatlan mezők. A messzesség öblén pár pislafény ég, mögöttük nyugodt mélység, a sötétség. A becézésem és csókom se kell, kicsi lány, mivel ringassalak el? Ha elzár tőlem a butalakat, lesajnál minket majd a virradat. Bámuljuk egymást búslakodva, s szánk sarkát bontja már a nevetés. Te, ha hiszed, ha nem hiszed, úgy szeretem nevetésed, mint kin ezt az éjszakát, lámpa világos éjszakát. Aranypor válik az éjválláról, szemközt a sarkon a cégtábláról, furcsán szökken a pentameter sor elő. Tóth Gyula bádogos és vízvezeték szerelő. A nevetésed is ilyen bolond, mindenre illik és semmit sem mond. Itt is, ott és emitt is, amott is, bajszos rendőr őrzi az álmot. Itt is, ott is, emitt is, amott is, nagyfülű magoly őrzi az álmot. Mindkin ezt az éjszakát, lámpa világos éjszakát. Itt is, ott is, emitt is, amott is, dobnak az öreg fali órák. Itt is, ott is, emitt is, amott is, bánatos hangú inga órák. Fodorozzák az éjszakát, lámpa világos éjszakát. Alvó lélek, kúszza tájor, álmodom, mint pókfolálod. Huss, huss, föl a légbe visz az út, tág a lég, tág az út, tág a lég, tág az út. Hozd az örömöt, hozd a bút, hozd az örömöt, hozd a bút. Huss, huss, huss. Nézd a ház, nézd a ház, mint a fedő fénycikáz. Mozdul, mint a barna béka, vele mozdul az árnyéka, és belőle alvó lelkek párolognak lépbe kelnek. A kémítő, mint a füst, az eresztről, mint ezüst, száll a kövér, a kosnéni, veszk a vékony viglább lénik, és köröttük nagy sereg, lippercek kehen bele. Vigláb néni peckes módon sétálgat a sürgöny dróton. Krinolinjai lyukas kordó, kezében egy napra forgó. Vékony nyakán férfi galdér, oldalán egy szép gavallér. Vigláb bácsi nagy keserű, csuborog egy lámpa ernyőn. Nézi párját, lássa kérem parádéram, megy a pénzem. Nékem pohár sörre sincsen, neki fodrász ruha minden, én megmondtam már
más a mai rendszer. Államreform, ők ének rége, persze nem hitték, no tessék, a dullog miért nem csekésik, öt gyermekem van kélem. Oda néz, szőszfogán, ott a boltos lánya áll. Voltam hisz egy mecske fészkel, benne várjam a vevőket. Ez már mégis folyban azt tűnt, hogy ma senki be se néz. Majd belép a szintögvesztő, a limúli film színész. Kérek 9 fok kefét, ráadásul a kezét. Röptünk össze-vissza, hú. Bogyoró Pál ez alatt megfogott egy sült halat. Tanár úr tudná talán, milyen hal ez, macska cápa? Rá van írva uszonyára, de nincs itt az óhulám. Pálpörült, hogy futhatott, és szekundát nem kapott, és alig kap állatot, vezeti egy hosszú hídon. Majd vadászni megtanítom. Teljes ember a kéményen, üldögél, mint nyári réten, kisgyerek lett újra szépen, mézes kenyér a kezében. Távol öreg bükkfa alatt, labdázik egy fiú csapat. Ő a szemét rajta felejti, mézes kenyerét halkan a lejti, kisúszik alul a rétnak a kémény, s elhűlik az éjcsikéi mély. És erre-arra az alvó csapat potyog a falról, mint a vakulat. A villanyfényen átdereng az ég, s a városon túl látszik a vidék. A dombok gyengéd rajzú háta, és elcsitul az alvókkal neválja. Jön a söprőgép tomba morallyal, mögötte a hajnal fut lobogó szőke hajjal. Csörömpöl a reggel, száll a fény, és az éj tág csodát, ezt a fura micsodát ketten láttuk, te meg én.